az a polgári jogaim megsértése lenne. De annyit mondhatok, hogy senki se tiszteli jobban a tiltakozásotokat nálam. Nagyon jó volt, Gábor. Szétrögtem magam. Még egy tekercs van, fél óra. Jó, de 5 percet hadd kérek, létszik. Szevasz. Ügyes voltál, Gábor! Jó, rögtem rajtad, Gábor! Te, elszívnál egy cigit? Tudod, én szeretek elszívni egy cigit, miután jól szétkúrták a seggemet, Gábor! Istenem, megint te vagy az. Te csak egy szerep vagy, én pedig egy színész. Jó lenne, hogyha ezt megértenéd. Te teljesen hülye vagy! Azt te nekem jól esik, hogy előrántesz, amikor kellek, elrakod ezt a kurva nagy lövőt, én meg salátánca válhatok egész nap! Ezt nem hiszem el. Te csak egy szerep vagy, ezt már 1000-szer megbeszéltük. Nem mész sehova, baszki! Én egy kulturális ikon vagyok a kurványádán! Rajtam röhögnek az emberek, nem rajtad! Vágod! Ne nézz rá, milyen szendén, Gábor! Rajtasra dolgozom a valagamat, te meg csak pecázol egy kis rösző, egy kis forradból, gajatető az asszonya, mi a fasz? Nem erre akarom költeni a pénzemet, baszki! Nem hiszem el, hogy 20 éve itt tartunk, az Isten szerelmére, szakadj már le rólam! Egyszerűen nem hiszem el, hogy mindig ugyanaz jön előre! Nye. Hola, ¿cómo estás? Jennifer López vagyok. Nézd rám! Nézd rám! Az enyém vagy, és az enyém is leszel mindenekké. Mondd utána! Eric Cartman, a legnagyobb király! Helyes! Majd szépen eszek egy kurva nagy pizzát, aztán elmegyek egy boltba, és megveszem minden konzolból a legújabbat. Cartman, a legnagyobb király. Most elmegyek egy boltba, és megveszem minden konzolból a legújabbat. Helyes! Menj csak! Te kis köcsög! Hallgass Csőre Gábort és nézd Eric Cartmant. South Park hétköznap esténként fél 12-kor a Comedy Centralon.